bátya! Gergőkém, nyalom a hangodat! Várjatok még be! Vissza, gyere vissza! Hát visszamenjél már, túltoltuk Béláig! Rajtturbó, rajtprogram, ALS, meg amit akarsz, DRS! Veszélyesebb volt a másik. Andra is piccel a füléből, azért siet. De most, hogyha ezekben ALS van, akkor, és ez durog, akkor hallgassátok meg Rodi Csákosét, a Fiat X1/9-et. Erről beszélek.